The Hungarians recycled a Russian T-34 tank to create a spectacular prototype called Big Wind. They took off the gun turret and replaced it with jet engines from MiG-21 fighter planes. Water is injected into the jet stream. Then they just open the throttles and blow the fire out. Every team in this fight brings its own special strength. For the Kuwaitis, it is an intimate knowledge of the reservoirs beneath the sprawling Bergan complex. Petroleum engineers Asa Boyabis and Sarah Akbar started the Kuwaiti team. Itt van mellettünk ez a úgynevezett Big Wind, egy turbooltó hajtómű, ami tulajdonképpen egy harckocsi alvázra szerelt MiG-21-es hajtóműpár, és ennek a hajtóműnek az üzemeltetésével tudjuk eloltani a tüzeket, mégpedig olyan módon, hogy a kipufogó gázát használjuk föl ebből a célból, ami oxigénszegény környezetet biztosít, és hogy a hűtőhatást azt javítsuk ezeken a fúvókákon keresztül, a kipufogó gázsugárba vizet tudunk szivattyúzni. Igazából a régióban nincs több ilyen kitörésvédelmi csapat, elég költséges fenntartani a kitörésvédelmi csapatokat, az eszközöket, ezért van, hogy Magyarországon a MOL-nak van egyedül ilyen kitörésvédelmi csapata, amelyet egyébként bármely más magyarországi vállalkozó, akár az EON Storage, akár az egyéb más kutató vagy termelő vállalkozók igénybe vehetnek, illetve a régióban még egy pár bányavállalkozó, szlovák, szerb, osztrák cégek egy rendelkezésre állási díj fejében.